Szeretettel és nagy-nagy örömmel köszöntök mindenkit, aki eljött a mai könyvbemutatóra. Különös meleg szeretettel köszöntöm egykori évfolyamtársaimat, és mindazokat, akiket az édesapám tanított, szeretettel köszöntlek benneteket. És tisztelettel és szeretettel köszöntöm a megjelent professzorokat, a szerzőtársakat. Amikor Vince professzor úrtól megkaptam a meghívót a mai napra, kicsit elállt a lélegzetem, hogy ennyi professzor között én, az egyszerű fogorvos, hogy fogok tudni majd megfelelő módon beszélni. Aztán teljes mértékben megnyugodtam, mert rájöttem, hogy ez a nap nem én rólam szól. Ez a nap édesapámról szól, dr. Ferenczy Károlyról, aki a magyar fogászati röntgenológia egyik jeles képviselője volt, aki a magyar fogászati röntgenológia meghonosítójának egyik kiemelkedő alakja volt, aki egyetemi oktatója volt, aki tudósa volt ennek a szakterületnek, és évtizedekig pedig a továbbképzésnek aktív művelője volt. Nagyon szépen köszönöm, professzor úr, hogy édesapámat megfelelő professzori körbe helyezte. Azt is köszönöm professzor úrnak, hogy az elmúlt hónapokban, majdnem fél éve, mióta e-mail kapcsolatban vagyunk, türelmesen és igazán szeretettel szerkesztette és szervezte ezt a könyvet, és azt is különösen köszönöm, hogy az ő áldozatos munkája következtében időre és pontosan megjelent. Én szigorúan édesapámról fogok beszélni, megpróbálom egészen röviden és vázlatosan. A 20. század első esztendejében 1901-ben született Szegeden. Egerbe járt a ciszterekhez középiskolába, és Budapesten 1926-ban nyerte el az általános orvosi diplomát. 1930-ban pedig a fogszakorvosi képesítést nyerte el. Dr. Csilléri Andrásnak a hatására, az ő befolyására a stomatológia tudományán belül a fogászati röntgenológiát választotta, mint kutatási területének. Ennek megfelelően 1933-ban megszerezte a röntgenorvosi képesítést, mert akkor sem volt még külön fogorvosi és általános orvosi röntgenképesítés. Első munkahelye a Csengeri utcai rendelőintézet volt, ez Magyarországnak akkor a legnagyobb rendelőintézete volt, és itt szervezte meg, alapította meg édesapám az első magyarországi fogászati röntgenosztályt. Ez nagyon nagy dolog volt, azért, mert korábban ilyen jellegű nem volt, és mind mennyiségi, de minőségi szempontból is lényegesen több volt, lényegesen többet adott, mint a korábbi helyzet. 16-17 évig tartózkodott. A következő munkahelye az a Pétersfi Sándor utcai rendelőintézet volt a 7. kerületben. Itt is megszervezte édesapám az önálló fogászati röntgenosztályt, sőt még itt egy úgynevezett diatermián gyökérkezelő osztályt is szervezett, ami szintén korszerű volt és különleges volt. Közben már, ez egész fiatalon, még a 30-as évek végén megírta azt a 2 kötetes szakkönyvét, aminek alapján 1944-ben Debrecenben a Magyar Királyi Tisza István Tudományegyetemen elfogadták ezt a könyvet, mint az egyetemi magántanári habilitációnak az alapját, persze a többi tudományos munkáját is figyelembe véve. 1950-ben, már a háború után tehát meghívják a 8. kerületben a Szent Király utcába szerveződő Fővárosi Tanács Központi Fogászati és Továbbképző Intézetben alapító tagnak. Ez azt jelentette, hogy ő szervezte meg nem egyedül, többen másokkal együtt a fogászati röntgenosztályt, és még intenzívebben, még nagyobb lelkesedéssel részt vett országosan a továbbképzés területén. Igen ám, de 1950. november valahányadikán egy tolvonással elvették mindenkitől, tőle is az egyetemi magántanári rangot, és ez úgy gondolom, hogy ez a későbbi pályafutására előteljesen, hogy úgy mondjam, hát befolyással rendelkezett, mert ugyan behoztak szovjet alap mintára az úgynevezett tudományok kandidátusa és tudományok doktora címet, de édesapám hiába kérvényezte ezt, többen megkapták, őt elutasították.
Az elutasítás indoka, hogy egy későbbi önéletrajzában olvasom, teljesen átlátszó volt, az egészségére hivatkoztak. Ez nyilván nem volt igaz. Az igazság politikai dolog volt, sőt, édesapámnak ennél még nagyobb bűne volt. Hiába nem csak a rendszer ellen volt, hogy úgy mondjam, stabilan és szilárdan nem híve a hatalomnak, hanem ő egy úgynevezett elkötelezett keresztény társaságban, a ferences harmadrend, ma világi rendnek nevezzük, ennek volt a tagja. Édesapám tanúságtevő életet élt már fiatalkorától kezdve, és ebben az időben ferences harmadrendinek vagy világi rendűnek lenni nem csak titkos volt, hanem tilos volt, hiszen tudjuk, hogy 1950-ben a szerzeteseket szétrobbantották. Édesapám nem csak a saját életét tette kockára ezzel, hanem a családja életét is. Vallásosságával nem kérkedett, érte azt, minket gyermekeket vallásosan nevel. Minden áldott reggel ott volt a pesti ferences templomban, mert hiszen a neve az maradt, és csak 1990-ben kapta vissza a szerzetesség, és később pedig a Mikszáth Kálmán téren, pedig a Krisztus király kápolnába. 1955-ben viszont, Balogh Károly nem tudta ezt édesapámból, nem volt ez olyan nyilvánvaló, meghívja őt a Budapesti Orvostudományi Egyetem születő új fogorvosi karára, mint alapító tag. Édesapám 1955. február 1-ével nyert kinevezést, mint egyetemi docens, és a BOTE fogorvostudományi önálló kara 1955. augusztus 13-án indult, tehát édesapám ott volt az alapító tagok között 12 magával. Ebből 11 korábbi klinikus volt, édesapámat érte egyedül az a megtiszteltetés, hogy rendelőintézeti múlttal lett tulajdonképpen egyetemi tanári előadó, hát egyetemi tanár nem lett, egyetemi docens maradt élete végéig. Az egyetemi pályafutására, ahogy mondtam már az előbb, hogy megmaradt egyetemi docens, én úgy gondolom, hogy ez megpecsételte. A szerveződő nagygyűléseken, amik voltak és korábban minden évben részt vett, arra már nem hívták meg, különböző fórumokon már nem tudott szerepelni, viszont 1967-ben megjelentette azt a könyvét, aminek azt hiszem a felsőoktatásban egész különleges története van, mert 5 kiadást élt meg, ő csak az első kiadást tudta megélni, a második kiadásnál már a halálos ágyán én voltam a postás, és vittem a Varga professzor úrhoz, azt már nem élte meg. Tehát egy kiadás volt 1967-ben, és a 2008-2009-es esztendőben a Szemüvegtudományi Egyetem fogorvosainak mai napig is a harmadéveseknek előírt tankönyve. Igaz, hogy ez a könyv át van szerkesztve, természetesen modernizálva, Martonffy Katalin által, de azt hiszem, hogy ez így normális. Befejezésképpen csupán annyit szeretnék mondani, hogy édesapám nem volt világra szóló tudós, nem volt Nobel-díjas, de úgy gondolom, hogy ő az orvostudománynak egy kicsiny területén, a fogászati röntgenológián egy márvány alap volt, egy oszlop volt, amire lehetett később építkezni, és építkeztek is, Istennek hála. Úgy gondolom, hogy az ő munkáját és az ő életét megismerve nem csak én lettem gazdagabb általa, hanem gazdagabb lett az orvostudomány is, és remélem, hogy majd egyszer, amit én már biztos nem fogok megélni, a Semmelweis Orvostudományi Egyetem fogorvostudományi kara is méltó helyre fogja tenni édesapámnak az emlékét. Most pedig szeretném megköszönni azoknak az aktív segítségét, akik az elmúlt évek kutató munkájában engem támogattak, akik erkölcsileg erősítettek, akik tevékenyen, vagy ha nem is tevékenyen, de jó akarattal segítettek. Csak röviden. Professzor emeritus Bánóci Jolán, professzor emeritus Donát Tibor, Forrai Judit a tudományok doktora, egyetemi docens, orvostörténész, professzor emeritus Fábián Tibor, dr. Hercska Veronika főorvos,
dr. Molnár László kandidátus, a Szemüvesz Egyetem levéltárának a vezetője, Nyárasdi Ida egyetemi tanár, a Fogorvostudományi Kar konzerváló és fogászati klinikájának az igazgatója, professzor Tulassai Tivadar egyetemi tanár, a Szemüvesz Egyetem rektora, dr. Pataki Levente, a dentomaxillofaciális radiológiai szakosztálynak az elnöke. Köszönöm szépen a türelmüket, és még egyszer köszönöm szépen a